Sziasztok, Török Zsolt vagyok. A mai részben fel fogunk újítani egy ATC 35L-es osztóművet. Bajor autóknál nagyon népszerű darab. Annyit kell róla tudni, hogy a BMW F szériás személyautóknak a 90%-án ezt az osztóművet használják. Egy nagyon népszerű darab, tehát tök mindegy, hogy egy 1-es vagy egy 7-es BMW-t javítasz, 90%-os esélye ebbe az osztóműbe fogsz belefutni. Itt van mellettem. A maradék 10%-ban az ATC 350-et alkalmazza a BMW, az a tesója, de az egy másik tánc. Az RBT Motorworks küldte ide ezt az osztóművet hozzám, vagy ahogy ti esetleg jobban ismerjétek őket, a Bimmer Expert, a Karader Tamás és bandája, csípem őket, jó gyerekek, úgyhogy nekiugrunk, és akkor mindjárt meg fogjuk csinálni, jó? Ha van egy kis mázlink, akkor ez egy költséghatékony felújítás lesz, ha nem, akkor sajnos mindent kicserélünk benne. Jó, egy picit kerüljünk képbe, hogy mi is van ezzel az osztóművel, annak, aki nem annyira ért hozzá, hogy neki is érthető legyen. Tehát ide csatlakozik a hátsó kardánunk egy hardítárcsa segítségével. És itt van egy kis probléma a legtöbbször ezeknél a kocsiknál, hogy ilyen alumínium hardítárcsával jöttek ki a gyárból, ami túl merev, szóval ezek nem rally autónak készültek, és annyira merevve lesz ez a hajtás, hogy legtöbbször leszaggatja ezt a csillagot. Tehát nézzek, gyere közelebb! Látod, hogy mennyire mozog és mennyire kopog? Ennek egy bordázott a belseje, és nyilván a hajtótengelyünk is bordázott, tehát így kapaszkodik egymásba, és lekoptatja a bordákat. Tehát annyira merev az alumínium harditárcsa, hogy egyszerűen megeszi. És amikor már ennyire kopog valami, akkor legtöbbször, amikor mondjuk hátrameletből előremeletbe rakod a váltót, vagy fordítva, akkor ezt a hangot, ezt érzékeled is benne az autóba. Tehát egy ilyen ütés, egy ilyen koppanás, tuk, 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 tehát pont ezt hallod. És amikor nagyon-nagyon lekopik ez a bordázat, akkor már ki sem hajt hátrafele az autó, tehát nem fog elindulni. Tehát egy helyben megáll a kocsi, és sehova nem megy. Tehát annyira körbe tud forogni ez, tehát annyira leszokta nyalni a bordát, a ricnit. Szóval ezt mindenképpen ki fogjuk cserélni, mert ez megy a kukába. És akkor, tehát hogy visszatérjek ehhez a hardi eszmefutatáshoz, tehát nyilván gumi hardira le kell cserélni ezt az alumíniumot. Tehát már alumíniumot nem is tudsz venni, tehát rájöttek ők is, nagyjából 2 év után, miatt kiadták ezt a darabot, hogy ide az alumínium hardi az pont nem lesz jó. De hát nyilván nem szóltak, ezt nem küldtölték világá, hogy akkor mindenki rohanjon és vegyen egy gumihardit. Igen, szóval, hogy ilyen, ennek azért itt sokkal, tehát akkor jó, amikor vágja egy picit a kezed, és nem úgy, hogy véresre, tehát ez, majd ha elmossuk, akkor megnézitek. Jó, tehát ez az egyik része. A másik dolog, ugye ide ül fel a váltó, tehát az osztómű hajtótengelye az anya, a váltó hajtótengelye az apa. Tehát itt is bordázott belül, ahogy a váltó is. Tehát itt, ha belenézel, nem tudom, hogy látod, tehát hogy itt már ilyen megfáradt zsír, meg mit tudom én. De még mindig ez a jobbik verzió, hogy van benne zsír. Tehát sokszor ilyen rozsdapor hullik innen ki, mert idő után elhasználódik az a zsír, amivel megkenték, mikor fölrakták annó nyilván a gyárba. És azért ezt pótolni kell, mert el tud koptatni, tehát a két tengely el tudja koptatni egymást a bordázat, és akkor megint ugye ott leszünk, hogy sehol. Jó? Ide pedig az első kardán csavarozott fel, tehát a kis kardánt, ami az első differenciálműből jön. És itt van egy érdekes funkciója ennek a kis tengely kihajtásnak, hogy nézd, hogy ennek ki kell tudni jönni. Látod? Tehát, hogy az amennyit mozog, mert pontosan így lesz meg a távolság, tehát amikor itt fölcsavarozod az első kardánt, akkor ez egy picit kijebb fog jönni. Kb. Egy ennyit, ez kijön, és akkor így lesz meg a megfelelő távolság. És erre figyelni kell majd bent, mert itt ugye ez egy fogaskerékhajtású osztómű, és ha nem megfelelő irányba rakjuk vissza a fogaskereket, akkor ez itt nem fog tudni kijönni, ergo feszülni fog az egész, és az nem lesz jó, mert szétesik a hajtásunk. Jó? Tehát előjáróba ennyit, és akkor kapjuk szét. Jó, tehát csavarozzuk ki, egy sima 40-es torx csavarral neki lehet ugrani. Oké, csavarok kint. Van itt egy ilyen nyitási pont, tehát úgy van kialakítva,
ez az osztómű, hogy ide egy hideg vágót vagy valamit, hogy bekalapálsz, akkor meg tudod bontani. Meg is nyílt. Kicsit rá szoktam segíteni, hogy jobban megnyíljon. Azért a házra azért próbálok vigyázni, nyilván, mert ez az alumínium azért nem a világ legerősebb cucca, tök jó meg minden, de attól még kell rá vigyázni. Voilà. Jó, ketté szedtük. De azért itt látod, hogy ebben sem volt olyan nagyon sűrűn olajcserégetve. Tehát, hogy azért meg van égve. Meg nem tudom, mennyire érzed a szagot, te érzed? Nagyon büdös. Ja, tehát, hogy az égett olaj azért... Igen. Szóval azért itt ilyen... Tehát 45-50 ezer kilométerenként azért kéne olajat cserégetni ezekbe. Nyilván ezt senki nem írja elő, meg senki nem mondja. De kell. Szóval annyival nehezíti meg a dolgot, hogy ha ide nézel, akkor ennek csak egy feltöltő része van, tehát egy feltöltő csavar van, és akkor itt be kell nyúlnod egy ilyen kis gumicsővel, és le kell szívni belőle az olajat, és utána úgy tudod belepumpálni az új olajat. Szóval ez ilyen szándékosan így alakítják nyilván, hogy senki ne foglalkozzon az olajcserével, de kell, tehát ez a nagyjából 6,5-7 deci olaj, ami benne fut, vagy kering, azért annak is van egy viszkozitási ideje. Szóval nyilván minél többször cseréled az olajat, annál később fog tönkre menni. De hát én nem hiszem, hogy ez olyan nagyon nagy újdonságot mondok. Jó, és akkor mutatok valamit, amin majd nem kell nagyon meglepődni. De aki szerel régóta, annak szerintem itt pont ennyi elég is lenne ebben az osztómű felújítással kapcsolatban, és le is állhatnánk az egésszel, de nyilván végig fogjuk vinni. Úgyhogy egy pillanat, jó? Na, ugye? Tehát, hogy megjelöltem, nyilván ez valakinek mond valamit, valakinek meg nem. Tehát ez a kiindulási pontunk. Oké? Tehát ez az alaphelyzete a kuplungunknak itt benne az osztóműbe. Rendben? És akkor itt ugye tudsz menni fogakat, ez maga a kuplung zárás folyamata. És akkor látjuk, hogy hol a végpont, és nyilván egyértelműek a jelzések, tehát a fehér csücsöknek nekünk valahol itt kéne találkozni és lezárni. Tehát ez az a zárási szög, ami jó lenne, a megfelelő lenne, az optimális. És most ugye hol vagyunk? Tehát majdnem a legvégén. És van az a pont, amikor lekapcsolnak már ezek az osztóművek. Tehát egy elektronika vezérli egy osztóműállító motor, és ő pont ugyanezt a mozdulatot csinálja, amikor az első kerekekre át akarja adni a nyomatékot. Tehát azzal, hogy ő átvegye a nyomatékot és meglegyen az X-drive hajtás, ahhoz kell egy kuplungzárási folyamat. Tehát ez egy előfeszítés igazából, és ezt a motor hajtja végre. És amikor már nem jó a zárási szög, akkor megcsúszik ez a kuplungsor itt bent, és rángat az autó. Tehát azt érzed azt a rángást, vagy amikor mondjuk befordulsz egy utcába, és ott is megcsúszik, akkor ott is beleránt, mert nem tudja megfelelően eldifrálni, mert nem jó a zárási szögünk. Na most ahhoz, hogy jó legyen a zárási szögünk, egyrészt nyilván új alkatrészek kellenek, másrészt meg kell tanulni kuplunghézagot állítani. És a jó kuplunghézag az ott van, hogy itt kell, hogy lezárjon. Nem nagy a mozgástér, de ezt el kell tudni találni, hogy meg fogom mutatni, és próbálom nem tudományosra venni, hogy hogyan kell behézagolni ezt az egyetlen egy darab kuplungot. Tehát még egy automata váltóban van 6, 8, meg 10, itt csak ez az egy van. Tehát nem egy atomfizika, meg egy rendkívül racionálisan felépített szerkezet ez, tehát nem kell túl bonyolítani, figyelni kell erre a folyamatra, és igazából ha ez megvan a megfelelő szöggel, akkor nagyon sokáig tud működni egy ilyen felújított osztómű, de ezt sajnos meg kell csinálni. Nem egy nagy ördögösség, ezt meg fogom mutatni, és tökéletesen fog működni. Jó, tehát akkor haladjunk tovább. Itt van egy zégergyűrű, ami rögzíti az egész kuplungsort. Kezdjük ezzel. Igen, eléggé egyszerű módszerrel ki lehet
szabadítani. És már föl is jött. Ez még ilyen. Jó, tehát ő rögzíti az egész kuplungsort. Ennek benn kell lennie a helyén. Szóval nem egy óriási nagy alkatrész, de muszáj, hogy jó legyen. Jó, és akkor szedjük tovább. Jó, tehát a hézagoló. Jó, tehát jelentéktelen alkatrész, hogy ránézel, de rengeteg mindent befolyásol. Tehát ha jó kuplunghézagot akarsz állítani, akkor ezeknek a vastagságával tudod ezt megtenni. Tehát látod, ez egy csapágy, tehát itt egy tűgörgős csapágy van bent, és már ez is elkopott. Tehát ránézel a felületre, mindjárt letörlöm egy picikét, látod? Tehát ezen is van kopás. Szóval ennek nem így kéne kinéznie. Tehát az, hogy elkopik majd a lamellasor bent, az egy dolog. Minden más is ugyanúgy kopik. Tehát valahol nekünk, ha nem cserélünk ki minden egyes dolgot ebbe az osztóműbe, akkor egy összkopást kell tudnunk hézagolni, de hát nyilván ezeket kidobáljuk, tehát egy ilyen osztóműben nem rakunk vissza egy ilyen állapotú csapágyat. Jó, tehát egy olajzócső, ez egy műanyag egy olajterülő műanyag, ilyen egyéb alkatrészek a kuplungzárás segítve, tehát egy ilyen golyópályán történik ez az egész. Szóval nincs túl bonyolítva. Egy másik ugyanolyan tügörgős csapágy, ugyanúgy el van kopva. Kuplungrugók, tehát ezeket ugye illik cserélni, ugyanúgy megégnek ezek is. És akkor itt a lamellasorunk. Jó, tehát lamellák és súrlódó lemezek. Tehát, de ezeken is szerintem tökéletesen érzed. Tök jó szimat. Nyilván én szeretem, de ez átlagember számára annyira nem jó illat. Jó, csak a kuplungkosár, tehát ide fekszik be. És itt már látszik is egy műanyag darab, hogy letört az olajzóból. Szóval igen, műanyagot is cserélünk, vagy terelőműanyagokat. Jó, haladjunk tovább, de most kibontjuk ezeket a fogaskerék részeket. Itt van egy nút a csapágyba, és ezt szét kell feszíteni, és innen hátulról megkocogtatni finoman a tengelyt, hogy innen a simmering elengedje, és akkor kipotyog majd szépen. Próbáljuk meg. Tehát amikor már kijött a csapágytól, tehát elmozdult onnan, akkor már ki is fog jönni. Egy bukfenc. Jó. A közepe az így már könnyebben kijön. Jó. És akkor itt is ilyen olajterelő műanyagok, óvatosan ne kelljen cserélgetni, hanem muszáj, nyilván. Jó, tehát ezek könnyedén lejönnek. Tehát ezért ez a csapágy is, tehát úgy gondolom, hogy mutatja, hogy azért nem volt túl zsázolja tényleg ez az olajcsere. Jó. Jó, és akkor itt most azzal csinálod, tehát hogy fogsz egy bármilyen dugókulcsot, és akkor kiütöd innen ezt a kis tengelyt. Ennyi. És látod, a végén van egy ugrasztógyűrű. És igazából ez akadályozza meg, hogy innen ezt ki tud húzni. Tehát, hogy bemegy, tud mozogni, de az ugrasztógyűrű megfogja. Jó, tehát ez egy fontos kis bizbasz. És akkor nyilván simmeringeket is cserélünk, ha már szétszedtük. Akkor még ezt kiütjük innen. Bármivel, ami szimpatikus. Jó? Finoman. Ennyi.
szétszettük. És akkor ugye látod, ezt mondtam, hogy nézni kell, hogy melyik fele hogyan, mert vissza tud rakni fordítva is, de akkor nem jó, mert nem fog mozogni ugye a kis kihajtásunk, és az nagyon nagy károkat fog okozni. Úgyhogy van, amikor azt érdemes úgy csinálni, hogy megfogsz egy csavarhúzót, és akkor megjelölöd egy X-el, vagy amivel éppen szimpatikus, hogy tudjad, hogy melyik oldala hogyan megy vissza. Jó, gyere nézz ide bele, amit beszéltem, tehát talán most így jobban látod. Tehát, hogy ilyen, igen, igen. Szóval mindent kipucolunk, elmosunk normálisan, kristálytisztára, és akkor onnan indul maga a feladat, hogy rakd össze jól. Jó? Tehát itt van egy zéger, itt is ez rögzít mindent. Valamikor ezek általában ilyen tök jól rá vannak ütve, meg sülve, és valamikor elég nehézkes leszedni, úgyhogy hogy vissza is tud rakni. Én egyébként nem szoktam, tehát itt ilyen barbár módszerekkel, de le szoktam szedni, tehát erre már nincs idegzetem, hogy finomkodjak. Jó, úgyhogy igen, hát tudod, ezért mondom. Meg sem mozdul. Hát tudod, és már nem is tudod használni. Nem baj, hát rakunk újat, úgyhogy. Hát, ott marad, megvan a helye, megtalálta a helyét, a számítását. Tehát ilyenekkel már nem foglalkozunk. Bocs, ide engedtek egy kicsit. Jó, és akkor egy újabb célszerszám, tehát hogy két dugókulcs összeragadt, és már minek szedett szét, ugye? Az igénytelnek boldogsága. És akkor egy ilyen izmosabb csapágylehúzóval szoktam megműteni. Bocs, egy kalapács. Jó? Jó, és akkor ezért nem járok edzeni, tehát hogy nem azért, mert nincs időm, mert nincs kedvem. Tök jó lenne, de este már nincs kedvem. Jó, és akkor a kuplunkosarunk már lejön, tehát hogy itt is egy hézagoló, nyilván. És akkor alatta ilyen nagyon picike kis tőgörgős csapágyak. Olyan mérettel nyilván, hogy egy csapágyból ne tudj elmenni megvenni, tehát hogy ez ide lett gyártva. Csak a kosarunk belülről, hát ilyen viharvert, de itt igazából azt kell nézni, tehát akkor szokott nagyon nagy baj lenni, amikor annyira be vannak barázdásodva ezek a kiképzések, hogy nagyon nehezen rakod be az ujjam el a sort. Tehát akkor már érdemes ezt is cserélni, meg nyilván, hogyha netántán valamelyik fog meg van sérülve, és le van töredezve, tehát akkor nem tudod nyilván kikerülni, hogy újat rakjál. Egyébként, ha elmosod, és azt látod, hogy használható, akkor benne lehet hagyni nyilván. Jó, újabb, speciális csapágy, tehát hogy egy ilyen kaucsukba rakott tűgörgős csoda. És akkor itt még egy picike tűgörgő, még egy hézagoló. Jó, és itt van az a pont, hogy sajnos tengelyt is fogunk cserélni, mert hogyha így belenézel, akkor be van hullámosodva a borda. Nem tudom, hogy ezt látod-e jól. Tökéletesen látszik. Látod? Tehát, hogy a bordák hullámosak. És akkor már az van, hogy hiába raksz majd egy ilyen új kihajtást, hátrafele ezt a csillagot, amiről a legelején beszéltünk a videónak, a felvételnek. Tehát át fog akkor is ugrani, tehát ugyanúgy halni fogod. Nyilván nem annyira, de ilyenkor ki kell, hogy cseréljed. Szóval új tengely. A tányér marad, tehát annak nincs baja. Ez nagyon ritkán szokott sérülni, vagy bármilyen baja lenni. Úgyhogy ezt is visszarakjuk, nyilván miután eldzsúváztunk mindent. De annyit így előjáróban, hogy a jó kuplunk hézag az innen indul, ettől a darabtól.
Tehát így majd le fogjuk ezt préselni, egy új tengelyre fölpréseljük, és hiába próbáljuk majd ugyanoda visszapréselni, ahova a gyárba rakták, ez nem fog menni, de ez teljesen mindegy, mert hozzáigazítjuk majd az egész hézagot. Tehát ez egy fontos alkatrészt. Van néha nagyon ritkán találkoztam olyannal, hogy ez itt mozgott, lötyögött, és akkor ugyanúgy vissza kell préselned, más lesz a hézag, tehát hogy oda kell figyelni, mert innen kezdjük, ugye, mert itt fogja nyomni a kuplungrugó, mind a három, magát az egész sort. Jó? Úgyhogy most megfogjuk ezt az összes elázott és nagyon viharvert osztóművet, és az összes alkatrészt, így bepakoljuk nem sokára a mosóba, amit fölmelegítünk, olyan ügyesek voltunk, hogy nem kapcsoltuk be reggel, és mindent elmosunk. Jó, folytassuk tovább. Tengert is cserélünk, ugye, úgyhogy ettől jó fajta zégertől először meg kell szabaduljunk. Sikerült. Lekínoztuk, meg magunkat is. Jó, átvisszük a préset, és akkor lepréseljük róla a tányért. Oké, ennyi. Gyere, és akkor nézzük össze. Látod az új tengelyen, hogy ott nincsen ez a hullámosodás. Jó, ezt mindjárt eldzsúvázom, és akkor visszapréseljük rá. Na gyere, préseljük vissza az új tengelyre a tányérunkat. Nyilván az égert visszaraktuk, a fölfele könnyebb, mint lefele. Jó, és akkor most kezdjük el visszaépíteni ezt a részt itt. Oké. Jól megjegyzett, hogy melyik hézagoló hol volt. És akkor egy kis csapágy. Úgy szoktam, hogy ez egy ilyen összeszerelő ilyen motor adalék, de igazából ide is teljesen tökéletes. Tehát egy ilyen szerelő méz. Oké, ez a másik. Szuper. Jó. És akkor jöhet a kosár. Jó. Ide jön még egy ilyen kis csapágy. Jó. Még egy hézagoló. És akkor a nútos csapágy, és úgy, hogy a nút része az ugye lefele legyen, mert ide fog beülni majd, mikor visszarakjuk az osztóműnek a házába. Jó, és akkor már csak egy zégár kell hoznom, meg visszapakolni. Jó, senki nem fog megsértődni, hogyha kalapáccsal egy kicsit rágyógyítod. Hallottad, milyen szép hangja volt? Most ért le. Jó? És akkor jöhet egy zéger. És akkor még őt is egy kicsit megkínálod. Ennyi. Látod, hogy beugrottad a tengelynek a kialakításába? Jó, egyébként meg csak hogy... Jó, tehát őt használom egyébként. Nagyon jó cucc. Jó, és nem kapok érte pénzt, hogy ezt most megmutatom. Jó, csak tényleg szívességből, mert tényleg nagyon meg vagyok vele elégedve. Úgyhogy... jó, ez a része megvan.
Elmostuk az összes viharvert cuccot, jó, és akkor a pasztát, illetve maradványokat azt le szoktam csiszolni, ilyen sima egyszerű drótkoronggal, úgyhogy ugorjunk. Sima egyszerű nitrohigító, vagy bármi, amilyen higító. És akkor lehet egy kicsit szipuzni közben, de tehát, hogy így tudod lezsírtalanítani normálisan. Nyilván most nem kell, hogy legyen ott egy alkatrészmosó, meg mit tudom én, tehát, hogy nekem sincs mindig kedvem küzdeni egy alkatrészmosóba órákat, tehát valamikor vesz egy kartonfék tisztítót, és pont ugyanazt az eredményt megcsinálod, csak akkor úgy elfújkálsz tényleg egy kartonfék tisztítót, de azzal is meg tudod csinálni, szóval meg voltak már drasztikusabb módszerek is, amikor éppen nem volt semmi kéznél, tehát hogy egy 2 liter 100-as benzin, meg egy-két fogkefe tud egyébként segíteni, hogy ugyanolyan tisztára mossál valamit, de tehát, hogy nyilván az a legutolsó megoldás, tehát, hogy ha már tényleg csinálsz valamit, meg mit tudom én, akkor egy ilyen minimál színvonalat azért vigyünk bele. Úgy gondolom én legalábbis, aztán már mindenki eldönti, meg még azt szeretném kihangsúlyozni, hogy nem kell ezt követni, ezt az egészet, tehát mindenki úgy újít fel osztombat, ahogy ő akar, meg onnan vesz alkatrészről, ő akar, tehát az, hogy most én mit használok, vagy mi mit használunk, az teljesen független mindentől. Jó, úgyhogy semmi nem kötelező nyilván, csak segítek, de ha nekem ennyi segítséget adtak volna az elején, akkor maradt volna még egy pár szál hajam. És akkor a kedvenc részeim, meg szerintem mindenkinek, hogy akkor le kell húzgálni a csapágyokat. ha már felújítjuk, akkor már csapágyozzuk meg nyilván. És hát még ez a kicsi nem is egy olyan mert egy átlag csapágylehúzóval ezeket leszedelgeted, de mind a két oldala ugyanolyan. De viszont ezt tökéletesen sikerült úgy megcsinálni, hogy egy normális méretű fejjel tudsz oda mérni, vagy odaférni, és akkor leszedni, és az ekkora, tehát hogy köszi szépen, és akkor hajrá, úgyhogy majd most mindjárt megküzdünk vele, és akkor megcsapágyozzuk. Na, beraktuk az új csapágyat, és akkor visszapréseljük a fogaskereket, és abba az irányba, amit az elején beszéltünk, tehát hogy tudjon majd mozogni a kihajtás. Jó, úgyhogy erre figyelni kell, hogy ne fordítva rakd vissza, mert az nem lesz jó. Ja, szuper. Jó, tehát ez a csapágy is kap egy kis cuccot. És most berakjuk ezt a simmeringet ide, ennek az első kihajtásnak. És nyilván ezzel sem fogok óriási nagy újdonságot mondani, hogy szilikonzsírra meg szoktam kenni. Hogy normálisan. Mert jó lenne eltárni ezt a simmeringet, hogy jól legyen berakva. Mert ha bármilyen olajfolyáson is cserebere, akkor ezt nem tudod kicserélni, csak akkor szétszed az osztóművet. Úgyhogy szintig érdemes berakni. Hát még egy picit.
Igen, így jó lesz. Jó, és akkor most jön ez az ominózus kis tengely, ez az első kihajtás. És hát is érdemes egy kicsit megkenni. Könnyen visszamenjen a helyére. És ennek lesz egy trükkje. Tehát ahogy rakom be, azzal lendülettel fordítom is, hogy a borda megtalálja a helyet a másik bordába, itt bent. Tehát figyeld, tehát berakom, és ahogy tolom be, már látod? Ahogy forgattam rajta, már be is ment valamennyire a helyére, ameddig kell nekünk, és akkor utána már csak rájavítasz egy 2-3-at finoman. Nézd, és mozog. És megvan az a táv, amit kell, hogy tudjon mozogni. Tehát, hogy túloldalon megfogja az ugrasztó gyűrű, itt bent, de viszont tud mozogni, és nekünk ez nagyon fontos. Jó, tehát kiesni nem fog, így most a helyén van. Jó, és akkor haladjunk tovább, tegyük be az olajterelő műanyagokat. Lehetőleg úgy, hogy ne törjön el. Jó. A nagykeréknél meg azzal megy lefelé, aminek ilyen borázdát, vagy ilyen durvább egy picit a kialakítása, jó? Tehát ez így megy vissza. Ez bemegy a helyére, jó? Meg szoktam kenni a csapágyakat ugye ez a olajjal. Jó, és akkor visszajöhet a másik olajterelő. Hát ez és nem egy túl nagy dolog. Jó, és akkor a lényeg, hogy ezt is be kell játsszuk ide. És akkor már ezzel is, ugye? Tehát, hogy itt is, hogy ezt ide kell be szenvednünk. És figyelj, tehát, hogy ahhoz, hogy ez beférjen, nyilván ezt egy kicsit meg kell emeljem. Szerintem gyere át a túloldalra az a kamerával, mert ugye egyszerűbb lesz. Figyelj, tehát látod? Ezt megemelem, így ahogy van az egészet. Ide berakom. Zégárfogó. Itt, amit a nút, ugye? Tehát ezt ki kell feszítenem, hogy be tudjam a helyére rakni ezt. A csapály illeszkedjen. Most bent van. És figyelj! Bent van a helyén. Oké? Elmegyünk. Egy kicsit, jó? És utána elkezdjük összerakni a kuprongot, és beérzagoljuk. Jó, kezdjük el összerakni ezt a kuplungos részt. Na most annyi, hogy nem véletlenül utaltam erre, hogy mindenki majd olyan lamellát, meg olyan alkatrészt használ, amit akar, meg szeretne, de azért két gondolatot hadd mondjak el, hogy azért találkoztam egy jó párszor ilyen utángyártott cuccokkal, és ez egy eléggé lényegi alkatrész, mert hogy azért csináljuk az egészet, ugye, hogy jó kuplungunk legyen, és tehát vannak itt ilyen utángyártott lamellák, ilyen közép-kelet-európai kísérletek, és akkor, ahogy ránézel, akkor azt mondod, hogy hát lamella, de akkor egy gyári új lamella, amit a Dynex gyárt, tehát ez egy japán cég, egyébként ő szállít a CETEF-től kezdve elég sok nagy gyártónak lamellákat, tehát automata váltóba osztom be mindenhova, és azért a kettőt egymás mellé rakod, akkor azért egy avatatlan szemnek is van némi minőségbeli különbség, én úgy gondolom. Tehát, hogy nem azért mondom ezt, hogy én bárkit megbántsak, aki alkatrészeket gyárt, meg forgalmaz, tehát, hogy ez tök jó, csak hogy nekem az a tapasztalatom, hogy az utángyártott lamelláknak legtöbbször az a baja, vagy az a bajuk, hogy nem bírják a hőterhelést. Tehát, hogy te berakhatod, meg ha tudsz kuplunghézagot állítani, akkor behézagolod, és akkor le a kalappal is tök jók vagyunk, de az szokott történni, hogy egy 2-3-4 ezer kilométer után, amikor egy hosszabb útnak nekivágsz, és tényleg bemelegedett az autó üzemi hőfokra, a motortömb, a váltó, az osztómű, a diffik, a minden, és nyomnál egy ilyen nagyobb gázt, akkor megint elkezd rángatni, meg beremegni, meg mit tudom én, és elcsúszik. Tehát, hogy, és onnantól kezdve már nem lesz jobb, csak rosszabb. Azért, mert
mert legyártja, tehát a formára meg vagyunk, meg mit tudom én, tehát ezzel nincs gond, de hogy miből gyártja le, az nem stimmel. Tehát az anyag minősége nem tudja hosszú távon ugyanazt a terhelést elviselni, mint a gyári cucc. Tehát, hogyha már tényleg ráveszed magad, és nekiállsz, és szétszeded, és leszeded a kocsiról, és visszarakod a kocsira, és bekalibrálod, és mindent megcsinálsz, meg gyönyörű szépen elmosol, meg lehúzgálod ezeket a kínszámvedős csapágyokat, meg mindenre odafigyelsz, akkor már nehezen csúszszál már el, hogy nem raksz be egy normális lamellát, ami lehet, hogy mondjuk, mit tudom én, kétszer annyiba kerül, mint az utángyártott, na de a futás teljesítményt nem tudja überelni, tehát ezek elfutnak 200-300 kilométert, ezek meg 10 000-et se. Szóval majd mindenki eldönti, hogy mit szeretne kétszer dolgozni, meg magyarázkodni egy ügyfélnek, amikor visszajön majd reklamálni, hogy hát megint nem jó, meg mit tudom én. Én ezt kihagyom. Tehát, hogy én nem szoktam ezzel szórakozni, berakom a gyári cuccot és kész, tehát az be van állítva, hézag, olaj feltölt, vissza a kocsira, bekalibrál, és akkor nincs az, hogy hívogatnak meg, nyomják a csengőt, hogy hát miért nem jó, meg szedd le még egyszer, meg a garancia, meg az Isten tudja mi. Tehát, hogy akinek nem hiányzik a felfás, azt szerintem ne kezdjen bele abba, hogy én utángyártott cuccokkal szórakozik. Jó, tehát ez tényleg csak ennyi, mint tapasztalat. Jó, tehát minden ilyen osztómű úgy kezdődik, hogy lamella. Jó? Beállítod, gyere, léci, nézd meg. Tehát, hogy így kell, hogy álljon itt a tányér, mert hogy a rugóknak helyet kell csináljunk, tehát a 3 rugó, az majd valahova itt fog eloszlani. Jó? Tehát elkezdjük lamellával. Jó? Utána súrlódó lemez, tehát ez így jön a sorrend. És addig rakod, ameddig el nem fogy. Tehát lamella kell legyen a vége. Tehát ne fordítva, ne cseréljük föl. Tehát ne az legyen, hogy súrlódó lemezzel kezdesz, és utána lamella. Tehát erre figyelni kell. Jó? Tehát legyen meg a normális sorrend, így a fejedbe. Nem egy nagy művelet, pont olyan, mint amikor egy motornak a kuplungát újított fel. Tehát, hogy van, amikor meg szoktam áztatni, tehát van, hogy hagyom ázni egy kicsit olajba a lamellákat, mit tudom én, 1-2 órát, de mivel most ez egy ilyen forgatás, meg videó, meg mit tudom én, most pont nem akarok itt az olajba tucskolni, tehát inkább legyen meg az, hogy állítunk hézagot normálisan. Jó, de ha nem áztatod be nyilván, akkor sem fog óriási nagy baleset történni. Én megszoktam egy kicsit, baja nem lesz tőle. Jó, tehát ezzel itt meg vagyunk, ez így szuper, és akkor berakjuk a 3 új kuplungrugót, jó, tehát megvan a helye, ütközésig, pattanásig normálisan, jó, és akkor vissza kell rakni, és így látod, itt is van 3 ilyen olajterelő rész, és akkor 3 kuplung, tehát itt mindegy, hogy rakod, az lényeg, hogy beilleszkedjen normálisan, ami most nyilván nekünk nem fog sikerülni, mert írásba vesszük. És hiába csináltam meg 1000 darabot. Jó, most meg vagyunk. Hát az lényeg, hogy rugózik. Tehát, hogy össze tudjon szorulni. Jó, és akkor mindjárt rakunk majd ide csapágyakat. Innen megpróbálom kipecázni. Jó, tehát itt van benne. És akkor ez így feljön. Tök jó. Jöhet vissza ez a fogazott rész. Egy csepp a csodaszerből. Jöhetnek a golyók. Jó, és akkor nézd meg az állást. Tehát, hogy követik egymást. Mi a golyó állása, hogy hogyan jó. Jó, akkor most visszarakjuk ezt a olajos részt itt. Szerintem így rajta is vagyunk. Jó, és akkor mindjárt ide keresünk még egy csapágyat. Valahonnan. Jó, tehát ide bejön egy másik csapágy. Így.
fölrakod, és akkor most van az, hogy elkezdünk hézagolni. Jó? Tehát megnézzük, hogy az eredeti hézagóval, ami bent volt, azzal, hogy áll most a hézagunk. Jó? Tehát, hogy elfordítod, beállítasz mindent a helyére, föl a hézagoló, és ide mindjárt visszarakunk egy zégert. Nyilván egy újat. Tehát ezeken a pici alkatrészeken nem fogunk elkezdeni spórolgatni. Jó, tehát ezt így felrakjuk. Oké, és elvisszük a préshez, és mindjárt rápréseljük, és mérünk. Jó, tehát óriási célszerszám, tehát a vastelepen vágatsz egy ilyen csődarabot, és akkor ugye megvan a méretünk is, tehát hogy pont akkor kell. Jó, nézd meg! Látod? Tehát, hogy rápréseled az éget úgy, hogy bemenjen oda, teljesen ide a tengely alá. Látod? És akkor mindjárt mérünk egyet, hogy most hogy is állunk. Szóval, benne az új lamella-sor, az új csapágyak, az új az új az. Visszaraktuk a régi hézagolót, raktunk egy új zégert, lepréseltük, megfirkáltuk, és most megnézzük, hogy mi történt. És ott vagyunk, hogy egy picivel jobb, de még mindig a citromsárgán vagyunk, ami a 9. fog, és nekünk a 7-8. fog lenne a tökéletes zárási szög. Már így is jó, mert emlékeztek rá, akkor bőven túl voltunk a 10. fogon, és most tehát 2 ujjal csinálom, nem erőlködök, nem jön neki az erek a fejemen, tehát finoman, és lezár. Itt. És a 9-nél vagyunk, ami egyébként nem rossz, de ilyen a 10. fognál, ott már megint ott vagyunk, hogy akár meg tud csúszni. Úgyhogy jó, egy nagyobb hézagoló kell, egy vastagabb hézagoló kell, és akkor itt beljebb fog jönni. Jó, úgyhogy egyen vastagabbat be fogunk rakni most. Jó, és úgy most az van, hogy ez volt a régi hézagolónk, amit visszaraktunk, és ugye nem lett tökéletes vele. Ez egy 2,9, hát egy 3-as. Jó, tehát picivel nagyobb kell, mondjuk egy 3,1-es. Van ez a készlet, amilyen nagyjából 2 évet könyörögtem a gyártónak, hogy adjanak ilyen készletet, mert hogy ő nem tulajdonítottak neki túl nagy jelentőséget, és addig szenvedtem mindenféle dolgokkal. Jó, de hát, hogy van 15 féle, és akkor kiválasztunk mondjuk egy egyen nagyobbat, ugye azt mondtuk, hogy az 3-as volt, ez egy kicsit vastag, ez meg túl vékony, tehát a 3,1-est keressük, ez egy kicsit több, mondjuk, hogy 3,05, ez megint nem jó, ez túl vékony lesz, igen. Próbáljuk meg ezzel, jó? Ez a 3,1 körüli. Jó, tehát visszarakjuk ezt, visszateszem rá az égert, és akkor újból lepréseljük. Ez picit ilyen játszogatós, de szerintem megéri, hogyha jót akarsz csinálni. És most tudom, hogy felvillant a villanykörte sokaknál, hogy akkor majd csak kihézagod és visszarakod a régi lamellát, mert az még jól néz ki, meg nem olyan rossz, meg mit tudom én, de erről lebeszélnék mindenkit, mert ha egy sor megcsúszott, akkor az újból meg fog csúszni, bármennyire is hézagolod ki, meg itt az útmutató, de tehát, hogy próbáljuk meg korrektül csinálni ezt a dolgot, jó? Meg is vagyunk. Most bepattant a helyére. Na nézzük, hogy mi a helyzet. Gyere, meg vagy? Hó, nézd, csodák csodájára. A 7. és a 8. fog között van egy picivel húz a 8 fölé. Tehát ha akarod, akkor itt megállsz. És akkor ez egy jó hézag.
Tehát vannak ilyen magamfajta maximalista hülyék, akik még ilyenkor ilyen százados kis hézagoló lemezkékkel, ami még ennél is vékonyabb, tehát hogy ilyen nagyon-nagyon százados, akkor még ide betuszkolnak egyet, hogy akkor pont a 7-nél zárjon le, és ne húzzon el a 8-ig, tehát lehet ezt csinálni, de egyébként ezzel már jó vagy. Tehát, hogy itt meg vagyunk. Szóval megvan a jó kuplunk hézagunk, és ez így tök jó, de még egy pár infót azért elmondok, mert ugye amikor visszarakod az autóra ezeket, akkor kell kérni egy osztómű kalibrációt. És ugye ezt beszéltük, hogy a stálmotor az pontosan ugyanezt a mozdulatot csinálja, tehát rögzíti a végpontokat, mi a kiindulás, mi a vége. És sok mindent elárul az, miután megkalibrálsz egy osztóművet, akkor ő mondja, illetve mutatja azt, hogy a legutolsó kalibrációhoz képest hány fokot állított rajta, tehát mennyit lett le belőle. Tehát mínuszban, most mondok egy egyszerű példát, ha levett 20 fokot, ami ugye nem kevés, és a jelenlegi szögállásunk mondjuk 15, akkor a két számot összeadva már 35-nél járunk, és hogy csak hogy tisztában legyünk vele, tehát 25-től fölfelé már képes megcsúszni a sor, tehát onnan már bele tud rángatni az autó, tehát az osztómű meg tudja rántani. Tehát 25-től fölfelé. Most nyilván tök jó a szöged, de szénné van égve a lamella, akkor ugyanez megtörténik, csak hogyha mondjuk van egy normálisan felújított osztóműved, és ott kalibrálsz, és jó szöget látsz, akkor tudod, hogy rendben vagy. Szóval ezt a 25-től fölfele, ezt nyugodtan meg lehet jegyezni, direkt ide ki is írtuk, hogy mindenkinek égjen a szemébe, mert tehát úgy gondolom, hogy ez elég nagy segítség, és ezért nekünk ez elég sok munkaóránkba telt, mire ezeket a dolgokat kitapasztaltuk. Tehát szerintem amennyit a Zoli meg én szenvedtünk éjszakánként a műhelybe, hogy végigmenjünk az BMW, meg a Porsche, meg a Merci, meg a mindenféle magnás termékek osztóművein, és rájöjjünk, hogy hova kell beállítani a gyári hézagot, és hogyan kell csinálni. Nálunk több szerintem senki nem küzdött ezzel, vagy csak nagyon-nagyon kevesen a régi öregek közül, de van, amikor még ők is felhívnak, hogy mit hova kell rakjanak. Úgyhogy úgy gondolom, hogy ezzel most eléggé kiveséztük ezt a dolgot. Tehát innen már csak azzal vissza tényleg, hogy összepasztázzuk, rárakjuk a másik felét, és fölrakjuk az új csillagot, ahol szintén kell egy picit hézagolni, de az már közel sem ennyire összetett. Úgyhogy mindjárt pasztázunk, rárakom a tetejét, csavarozunk, és fölrakjuk a csillagot. Akkor tegyük be még ezt a hátsó kihajtásnak a szimmeringét. Itt is adunk neki egy kis szilikonzsírt. Jó. És ez egy picivel a szint alatt van, tehát ezt úgy kell bekocogtatni, hogy picikével legyen a szint alatt. Jó? Tehát készen állunk arra, amit nagyon régóta vártunk, hogy összepasztázzuk végre, és lecsavarozzuk.
Jó, meg itt. Ez a hátsó csapágy ide. Picit könnyebben fölmenjen. Jó. Meg ezeket a részeket is. Jó, hajrá! Segítségül hívjuk Kalapács Józsit. És szerintem a helyén van. Jó? Tehát ilyenkor szoktam várni egy, tudom én, 15 percet, és akkor utána csavarozok le, hogy addig is a paszta ott barátkozzon a másik oldallal. Jó, úgyhogy mindjárt csavarozunk, és akkor fölrakjuk ide a hátsó kihajtásra csillagot, és akkor azt behézagoljuk. És utána már csak egyetlen egy művelet van, a váltóoldali szimmeringnek a berakása, amit kifejezetten szeretek, de hát nyilván kicseréljük. Jó, úgyhogy mindjárt végzünk az egésszel. Jó, húzgáljuk le körbe a csavarokat. Oké, és akkor most tegyük fel a csillagot, jó? Úgy, van itt egy ilyen zöld hógyűrű, ezen először. Jó, tehát ez ide be. Szépen befekszik. És akkor itt van ez a 13 darab hézagoló gyűrű, ami elsőre így nem annyira a barátunk, de az a tapasztalat, hogy általában ilyen középméret, vagy egy picivel alatta kell kezdeni, tehát mondjuk ilyen 3,4, valami ilyesmikkel szoktak általában jók lenni. Próbáljuk meg először ezt. Jó? Jó, és egy dugó kulccsal rákocogtatom. Jó, és megpróbáljuk föltenni. Jaj, szegény. Az égerünket. Egy kicsit hadd próbáljam meg. Még keskenyebb kell. Meg vagyunk. Látod? Tehát, hogy egy picit rá kell kocogtatni,
És az a lényege az egésznek, hogy ez ne tudjon lefölfele mozogni. Tehát, hogy stabil legyen. Tehát most próbálom emelni, és nem kotyog. Tehát ebbe az irányba nem kotyog, és ennyi minimálisat mozdulhat, de nem kattog akkor át, mint az elején, amit láttunk. Tehát ez a hang már inkább belülről jön, ahogy mozdulna ugye a fogaskerék csapat. Szóval ezzel meg vagyunk, jó? Tehát behézaboltuk fönt az új kihajtást. És akkor már csak tényleg egy dolog van, berakni ezt a váltó oldali szimmeringet. Jó, tehát átfordítom. Jó, és akkor itt is. Nyilván. Megkened. És én nagyon picit szoktam ide a szélére és a külső részre. Jó, és csak hogy meglegyen az alázat, hogyha eddig nem volt, vagy úgy látszott, hogy nincs meg. Jó, és még annyi itt tényleg a végére, hogy ezt a tengelyt meg kell itt zsírozni. Tehát erről beszéltünk, hogy általában mindig addig hajtja mindenki, ameddig már ugye csak a rozsda van bent, mert nyilván mérszedegetnéd le az osztóművet, hogy átkenegessed itt a hajtótengelynek ezt a borda részét. De ha már itt van lenne a földön, akkor tegyünk bele, jó, hogy legyen. És hát igazából ennyi. Szóval úgy gondolom, hogy eléggé tisztességesen felújítottuk. Tehát kicseréltük benne a tömítéseket, csapágyakat, kapott új tengelyt, új kihajtást, új lamellasort, olajterelő műanyagból szórakoztunk itt. Jó, tehát igazából ilyenkor szoktam hagyni állni, mit tudom, egy éjszakát aludni, és akkor másnap feltöltöm olajjal. Nyilván, tehát egy ilyen 7 deci olaj az, amit érdemes berakni, még itt lent a földön. És miután visszaraktad, akkor kell csinálni diagnosztikával vagy osztómű újra kalibrálást. És ide még csak annyit, hogy nem kell feltétlenül bepánikolni, ha nem sikerül elsőre, mert lehet, hogy van benne valami olyan hiba, mondjuk osztómű olajelhasználódás, osztómű hőfokjeladó nem megfelelő, tehát néha van, hogy ilyen butaságokat kiírogat, és akkor ezeket először ki kell törölni, meg végig kell futtatni ezeket a hibákat egy normális programmal, hogy megszűnjenek, és akkor utána kell kérni a kalibrációt, és akkor megcsinálja. Ha netántán mégsem, akkor meg a közelebb jössz, akkor van itt egy szám. Ez egy ilyen sorozat szám, és nem a BMW, ez a 2710 akárki, hanem az alatta lévő MPT számsorozat. Tehát ez a gyártói szám, azért MPT, mert Magna Powertrain a gyártónk. És itt van egy 4 jegyű szám, mondjuk ez a 3786, és ha azt mondod neki géppel, hogy te új osztóművet raktál föl, akkor ő bekéri ezt a sorozatszámot, és elvisz egy ilyen hosszabb menüpontba, tehát kapcsolod a rádiót, tedd rá a gyújtást 10 másodpercre, vedd le a gyújtást 10 másodpercre, indítsd be a motort, állítsd le a motort, ez egy ilyen hosszú folyamat, mint egy 4 órát el lehet vele szórakozni. És akkor igazából újra osztályozod az osztóművet,
Tehát azt mondod az állító motornak, ennek az osztómű állító motornak, hogy vegyen föl több áramot ahhoz, hogy meg tudja csinálni a kuplung zárás folyamatát. Tehát, hogy maga ez a kalibrációs művelet alatt ugyanazt csinálja, amit mutattam itt kézzel, hogy zárogatja a kuplungot. És lehet, hogy nem tudja megcsinálni, most mondok valamit, 2 ohm áramfelvétellel, de mondjuk 2,5-lel már igen. És azzal, hogy te újraosztályozod, igazából ezt kéred tőle, hogy vegyél föl több áramot, hogy meg tud csinálni a kalibrációt. Jó? Szóval nem kell egyből pánikolni, meg szoros lett a kuplung, meg mit tudom én. Úgyhogy de hát ez kell egy normális szoftver. Szóval igen, tehát úgy vágjon bele bárki is, hogy a kalibrációs műveletet nem szereti, hogyha nem csinálod meg, mert sokszor nem kalibrálod be, akkor már nem tudsz leállni az emelőről, tehát nem tudsz kijutni a műhelyből, mert megszorul a kocsi eleje és így csak ropog, mint hogy a féltegen ki akarna szakadni. Szóval ez egy fontos művelet, hogy az osztóművet újra kalibráljad. Tehát erre számolni kell, hogy ezt meg kell tudni csinálni. Jó? De szerintem ezzel elég sok mindent elmondtam, úgyhogy nem hinném, hogy ne lehetne megcsinálni bárkinek is ezek után.